Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Független politika, közélet, hobbi, támogatók a tagok, itt nincsen dolcsi. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Független politika, közélet, hobbi, támogatók a tagok, itt nincsen dolcsi. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Független politika, közélet, hobbi, támogatók a tagok, itt nincsen dolcsi. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Független politika, közélet, hobbi, támogatók a tagok, itt nincsen dolcsi. Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Ez a politika, közélet, hobbi, támogatók a tagok, itt nincsen dolcsi. Minden téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Heredi polgárok, csatlakozz Facebookon, olvas, lájkolj, posztolj ott. Nincsen téma, ami érdekes neked, lehet, hogy neked is itt van a helyed. Csatlakozz a helyes oldalhoz, ez se nem bal, de se nem jó. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé. Vannak live-ok, Krízsán TV, szavasz holnap a hatalom a népé.